az, aki ejtőernyővel érkezett? Hát én ilyet még nem láttam. Ejtőernyő. Egy ládában. Hát nézd már. Van itt minden. No, ez mi? Könyv! 2022-ben! Hát valaki nagyon bátor. Szél! Engem tereljél! Szél! Engem tereljél! December. Még a tavasznak sincs vége, még két hét legalább csillagászatilag, mert hogy március 21 a csillagászati tavasz kezdete. Ezen a napon a nap az egyenlítő magasságában halad át az égen, éppen keletnek tart és nyugaton nyugszik, a nappalok, valamint az éjszakák hossza az egész földből egyenlő, innen a neve napi egyenlőség, ez az! Húsvéti másnapon verset kéne mondalom. Olyat, hogy a lányokra hulljon alá üde zápor, ibolyás ég magasából. Nem fogom a fejem törni. Zsebemben egy üveg kölni, szabad elocsolni. Hol van a kölni? Én ma még valakit itt meg fogok ölni. Hol van a kölni? Hát ez, hol van a kölni? Egyedikén jelzi, hogy kezdetét veszi a nyár. És hogy kitört a nyári szünet! Ebben az időben jár a nap az égbolton megtett útján, a legmagasabb ponton, ilyenkor a leghosszabb a nappal és a legrövidebb az éjszaka. Ezt Szent Iván éjjelén ünnepeljük, amikor a lányok és a fiúk egymás... Na, erről majd akkor egy kicsit nagyobbak lesznek. Csillagászati ősz időpontja szeptember 23. Ettől kezdve a nap sugarai egyre laposabban érik a földet, a fák levelei elsárgulnak, elvörösödnek, átmenetileg gyönyörű színpompába borítva a természetet, de sok-sok gyümölcs is ekkor válik ehetővé, például a szőlő meg a... Nem is ehetővé, ekkor van a csillaghullás, nem? A izé látcső, gyerünk már, látcső, mindenhova látcső! Lengedez, suddos a nyílfa, mintha itt verseket írna, sírná a gólyákat vissza. Forduló december 22. A csillagászok csak innentől nevezik télnek az évszakot, de a napok már régebbről rövidebbek, s hosszú-hosszú éjszakák kísérik a holdat. A természet elalszik, s rengeteg csapadék, jó esetben hó, jég, zuzmara formájában éri el a
földet. Ráleltem 100 lomra, 100 molyra, 1000-re. Múljon a kedvemre. Egyszer csak azt láttam, hogy a csürgerendán az én láncos hintám elindul némán. Ki a fiú rajta? Én volnék ő régről. Levelek hulltak le három jegenyéről.